Ez itt a Mark Magic második videója, amiben a kártyámat fogjuk kicsomagolni, amit átadtatok a profilképemet. Ez itt a Bicycle Black Tiger Deck Red. Szerintem nagyon jó kártya, én már előre kibontottam. Reklámkártya, hátulja ugyanaz, mint a többi Bicycle-nek. Láthatjátok is. Kétoldalú kártya trükkökhöz. Jó. A feketén a kör és a káró ugyanúgy piros, a pik és a treff pedig fehér. Legyező jól megy vele. Ez a legyező benne lesz a keverések és fogások videóban és sorozatban. Erre megtanítlak titeket, de nem nehéz. Ehhez jó minőségű kártya kell, itt a legjobb a használt a Bicycle, Riffle Shuffle. Ezt is be fogom mutatni a keverések és fogások videóban. Gyakorlás kérdésen mindegyik trükknek milyen ügyesen fogjátok megcsinálni. Egy emelés, ez is benne lesz. Ez lesz a harmadik lecke, ha jól megy minden, vagy a második, nem tudom még. A Riffle Shuffle az biztos, hogy az első lesz. Legyező az kicsit majd később lesz, hogy addig gyakoroljatok több mindent. A Charlie Cutot is majd be fogom mutatni, ezt most nem mutatom, de azok is benne lesznek. Legyező. Nagyon jó az a kártya, pakli, ajánlom mindenkinek. Nem sikerült a legyező. Ha tetszett a videó, nyomj rá egy lájkot és iratkozz fel. Én Mark Magic voltam, sziasztok!